nézhettük a repülőgép képernyőn, hogy hol tartunk, és az első előtti benyomásom az volt, hogy ez egy nagyon nagy ország, ugyanis csak Szumátrát átszelve tartott csak az a rész 2 óráig. Leszálltunk Jakartában, és ismét ez a érzés fogott el, hogy ez az ország hatalmas, eleve egy hatalmas, ugye a Szalkánói repülőtérnél leszálltunk, és hatalmas tömegnyi emberek, hatalmas repülőterek, a vallásnak már és az egy más kultúrának a totális megütközése, ugye az egy nagyon érdekes rajzolás, ugye nem Európában van az ember, teljesen máshogy reagálnak az emberek a mi gesztusainkra, vagy a felfogásunkra, ugye, hát ugye ilyen hétköznapi dolgokból fogható ez meg főként. Például, hogy teljesen más ételeket esznek, ami a mi gyomrunkat eléggé megviselte, de teljesen más az, ahogy fölfogják az idő fogalmát, ahogy a time management az teljesen máshogy alakul. A világ nagyon jó muszlim országa, ugye napi 5-ször imádkoznak, és ugye a muezzin az ugye elkezdi a rádióval neked tolni, hogy ébresztő, akkor most imádkozni kell. Tehát kultúrsokból volt jó sok, de sok pozitív kultúrsok volt, mint ahogy azt mondhatnám, hogy az emberek kedvessége az mindenképpen egy nagyon pozitív kultúrsok, amit megemlíthetek. Angol felsőfokkal teljesen jól meg tudtam magam értetni abban a környezetben, ahol engem elhelyeztek. Nyilván 2 egyetemen helyeztek el, angolul folytak az előadások, angol igen, az lingua frankának teljesen elmegy mindenhol. Sok, színes, érdekes. Ugye ez a 2 hét most arra nem elég, hogy az ember nagyon mély dolgokat megtanuljon, de arra mindenképpen, hogy megismerjen legalább nyomaiban egy merőben más kultúrát, és megértse azt, hogy mit jelentenek az egyes szokások ebben az országban. Tehát kultúrát tanulni nagyon jó ez az egyetem. Voltak bizonyos gazdasági részek, amik számomra például meghökkentek voltak, tehát voltak ilyen részletek, amik mindenképpen érdekesek voltak. De főként a kultúra az, amit itt tanulhat az ember, illetve hát annyi, hogy megtanulja már, hogy kell érintkezni ezekkel az emberekkel. Ezt mindenképp megtanultam. Hát megtanultam például a Balinak az ott található 2 enterprise-nak a működését, egy kis és egy közepes vállalkozásnak, illetve Jakartában az ottani egyetemen, a BINUS-on pedig ilyen makrogazdasági dolgokat tanultunk meg, hogy milyen a munkaerőpiaci felosztása. Tehát az ember megismeri azt a környezetet végül is, hogyha ezt megtanulja például egy üzletember, aki ezt megtanulja, ő már tudja, hogy esetleg kit kell keresni, vagy hogyan kell neki kezdeni annak, hogy itt esetleg Indonéziában üzleteljen egyet, esetleg mik a prioritások, mik a fontosak. Azoknak ajánlanám, akik nem félnek 14 000 kilométerre arrébb repülni, azoknak, akik nem félnek egy teljesen más kultúrát megismerni és magukba szívni egy kicsit, és akik egy kicsit nyaralni is szeretnének, de azért nem sokat, de tanulni is szeretnek közben, és gondolom, hogyha ezt a csomagot így összerakjuk, akkor ez mindenképpen egy életre szóló élmény lehet, és tapasztalat is, szóval aki nem fél egy ilyet meglépni, az csak nyerhet.